Teljes négyzeti alakítás. Ijesztően hangzik, de nem kell nyafogás. X négyzet, meg 6x, meg mondjuk 29. Függvényeknél jól jön, ha egy ilyen visszaköszön. Ismerős az eleje? Hát persze, x meg 3 négyzete lenne, de ez több ám annál. Azonban nem ragadunk le a jajnál. Kivonjuk a felesleget, a végére meg odaírunk a 29-et. S már jöhet az összevonás, és kész az átalakítás. Na mutatok egy másikat. Abban legyen mínuszos az első fokú tag. X négyzet mínusz 8x meg 42. Tudjátok, első lépés a felismerés, az megvan, szinte már kész. Mínusz 8x a kétszeres szorzat, így mínusz 4 lesz a második tag. De ez így több lesz 4-nek négyzetével, hát vonjuk is azt ki most feketével. Persze a maradék 42-t ne feledd, s az összevonás után kezed elégedetten karba tedd.